Ez így már a 6. alkalom a Workflow Mesterkurzus webinár sorozatunkban. Én Szabó Imre vagyok, az Istro Technology ügyvezetője. Egy-két technikai dologgal szoktuk mindig kezdeni. Az egyik dolog, hogy a hangot és a képet központilag kikapcsoltuk minden résztvevőnél, tehát nem kell attól tartanotok, hogy szándékotok ellenére akár csak véletlenül is hang vagy kép kerülne az előadásba rólatok. Viszont kérdezni lehet, sőt, biztatnának is mindannyiótokat, hogy kérdezzetek, bármi fölmerül időközben bennetek a hallottak alapján, azt tegyétek fel azt a kérdést. Ehhez a Teams chat funkcióját fogjátok tudni használni. Egy kis szövegbuborék alakú ikont kell keresnetek a toolbaron, és arra kattintva megjelenik egy chat ablak, hát ahogy ez lenni szokott. És ott tudtok kérdéseket feltenni. A webinárium legvégén fogjuk a kérdéseket megválaszolni. Az előadást rögzítjük, és néhány napon belül elérhetővé tesszük majd a regisztrált résztvevők számára. Csak hadd kezdjem egy rövid bemutatkozással. Az Istro Technology-nál azzal foglalkozunk, hogy jobbá tegyük ügyfeleink működését. Minden vállalat működése munkafolyamatok végrehajtásának sorozatából áll, ezért mi workflow alapú, azaz munkafolyamat támogató üzleti megoldásokat szállítunk az ügyfeleknek, az igényfelméréstől, implementáción, dokumentáláson, oktatáson, megoldások üzembe helyezésén át, a működő rendszer folyamatos támogatásáig, továbbfejlesztéséig nyújtunk teljes körű szolgáltatást a témában. Megoldásainkban a kanadai Advantis cég WorkflowGen nevű low-code workflow keretrendszerét alkalmazzuk, hogy mindez mit jelent, arról nyilván fogunk pár szót ejteni még. Az Istro csapata 20 éve foglalkozik ezzel a termékkel, Magyarországon mi képviseljük, magyarítását is mi végezzük, és több kiegészítő komponenst is fejlesztettünk hozzá, ebből is fogtok látni majd egy keveset, de egyébként a korábbi webináriumokon ezekkel a témákkal sokkal részletesebben foglalkoztunk, úgyhogy azok közületek, akik esetleg nem látták volna a korábbi webináriumunk felvételeit, javaslom, hogy nézzék meg, elérhető a weboldalunkon mindegyik korábbi webinár. És hát igen, annak idején a ChatGPT beroppanása előtt egy nappal indítottuk útjára a webinárium sorozatunkat, úgyhogy megelőztük a ChatGPT-t, nagyon jók vagyunk. Azzal a céllal, hogy megismertessük veletek, mennyi területen segítheti a cégetek működését. Egy munkafolyamat támogató megoldás. A korábbi webináriumokon különféle aspektusait mutattuk be egy workflow rendszernek. Voltak konkrét témák, úgy, mint számlák feldolgozása, szerződések kezelése, elektronikus aláírás, vagy az például, hogy hogyan változtatja meg a feladatok kezelését egy vállalatban egy workflow rendszer. Aztán volt emellett szó általánosabb témákról, mit jelent egy vállalat munkafolyamatainak digitalizálása, mit jelent a low-code megközelítés, mit jelent a workflow keretrendszer. Sőt, a legutóbbi alkalommal már bemutattunk számos felhasználási területet, ahol a workflow-ba integrált AI, azaz mesterséges intelligencia előnyeit láthattuk. Ma tovább lépünk ebben az irányban. A legutóbbi webináriumunk óta megjelent a WorkflowGen 9-es verziója, amely már natív módon magában foglalja az AI képességeket. Ezek használatával rendkívül hatékony módon tudunk AI integrált, úgynevezett hibrid ügynöki folyamatokat implementálni. Hogy mit jelent mindez, mik ennek az előnyei, hogy néz ki mindez működés közben, ezeket fogjuk a mai webinárium alkalmával bemutatni nektek. És ahogy mindig, ma is van vendégelőadónk, annyiban különleges ez a mai alkalom, hogy az Advantis egyik tulajdonosát, Jean-René Besançont hívtuk meg vendégelőadónak, de mivel ő Kanadában él, ugye a WorkflowGen is egy kanadai termék, ott hát még elég korán van, talán hajnali 4 óra, ezért nem élőben vesz részt a webináriumon, hanem előre rögzített nekünk egy exkluzív videót kifejezetten erre a webináriumra, amiben bevezet bennünket a hibrid ügynöki folyamatok részleteibe. Mitől képvisel ez a megközelítés egy egészen más szintet, mint a korábbi AI felhasználások, és mindez hogyan valósul meg a workflow keretrendszerben, erről fog beszélni Jean-René.
A webinárium második felében én fogok néhány gondolatot hozzátenni mindahhoz, amit tőle hallottunk, illetve gyakorlati példákat bemutatni, kifejezetten a Work4Genhez kapcsolódó mesterséges intelligencia lehetőségekről. És akkor mondanám, hogy nincs más hátra, mint hogy átadjam a szót mai vendégelőadónknak, de hát ez most nyilván úgy fog történni, hogy elindítom az általa rögzített, számunkra készített videót, ami angolul fog elhangozni, de a könnyebb érthetőség kedvéért elláttuk magyar felirattal. Hello everyone, it's great to have you here today. Welcome to our webinar on hybrid agentic processes and AI-driven automation in Work4Gen. I know AI is a hot topic right now, and I'm excited to dive into how it's reshaping workflow automation. My name is Jean-René Besançon, and I'm a partner at Adventis, the company behind Work4Gen. Over the next 15 minutes, we'll explore how AI-powered agents are changing the game for business process automation and how Work4Gen is leading the charge in this transformation. Now, I know AI can sometimes feel like a buzzword, so let's keep things practical. We are going to break this down into 5 key questions. What exactly is an AI agent and how does it differ from an AI feature? What do we mean by hybrid agentic processes? What does it make sense to integrate AI agent into a low-code workflow system? How are workflow systems approaching AI agents? How does Work4Gen enable AI-driven automation? And what are the key use cases? Let's jump in. Before we dive into hybrid agentic processes, let's clear up a common confusion. What's the difference between an AI agent and an AI feature? Because these two terms get thrown around a lot, and they're not the same thing. Let's start with AI features. Think of these as smart tools that assist with specific tasks in a workflow. Auto-classifying documents, analyzing images, translating text, summarizing content. These features are incredibly useful, but they operate within predefined parameters. You tell them what to do, and they execute based on that input. Now, AI agents are on another level. They're not just tools, they're participants in your workflows. What makes them different? They have knowledge. They leverage models like OpenAI, Gemini, or Mistral, for instance, and can retrieve company data using RAG, Retrieval Augmented Generation. They have a mission defined by the prompt, guiding what they should do and how. They remember context, tracking process requests in Work4Gen. They use tools, calling workflow actions when needed. They apply judgment, make decisions, categorizing data, or invoking other processes. They aren't perfect. They work probabilistically, meaning they can make mistakes, unlike traditional deterministic systems. So let's make this more relatable. Imagine you handling emails. An AI feature is like a spam filter. It simply categorizes emails as spam or important. An AI agent, on the other hand, reads emails, extract action items, schedules meetings, and follow-ups with recipients. Now that we know what an AI agent is, let's talk about hybrid agentic processes, a term that might sound complex, but it's actually quite intuitive. A hybrid agentic process is simply a workflow where AI agents and humans collaborate. Instead of replacing people, AI works alongside them to boost efficiency while ensuring human oversight where it matters most. Here's an example, a purchase approval workflow. The AI agent pre-validates invoices, checks historical data, and suggests the best vendor. If everything looks normal, the process moves forward automatically. No human intervention needed. But if the AI detects something unusual, like an invoice that's way above the usual amount, it escalates to a human for review.
This hybrid approach balances speed and efficiency with human judgment, which is crucial in business process where accuracy and compliance matter. This kind of automation is changing how companies operate. But what should you care? Well, let's talk about the impact AI agent can have when integrated into a low-code workflow system like WorkflowGen. So, why should we integrate AI agent into workflow automation? What's the big deal? Here's what it makes sense. Enhanced automation. AI agents handle repetitive tasks autonomously, freeing up human time. Smarter decision-making. AI analyzes data and provides insights, guiding better decisions. Adaptive workflows. AI dynamically adjusts workflows based on real-time conditions. Efficiency and cost savings. Faster processes mean lower operational costs. Scalability. AI-driven workflows grow with your business needs. Let's make it real with another example. Imagine customer support system where AI automatically categorizes support requests, analyzes customer sentiment, and routes urgent case to the right team, all without human intervention. This isn't the future. It's happening now, and it's a game changer for business looking to scale their operation without scaling their costs. Let's zoom out for a moment. How are companies adopting AI in workflow automation? Traditionally, BPM and workflow automation relied on fixed rules. If X happens, do Y. Simple but rigid. Now, AI is pushing automation beyond rule-based logic. AI learns from patterns, not just predefined rules. AI makes real-time decisions, adapting as situations change. AI continuously improves workflows by analyzing outcomes. And this is where WorkflowGen stands out. It's built for AI-driven automation, not just rule-based workflows. It seamlessly integrates AI and human collaboration through a low-code interface. It connects effortlessly with AI models like OpenAI, Google AI, and custom ML solutions. It ensures gradual AI adoption so business can scale AI usage without compliance risks. Simply put, WorkflowGen is leading the charge in AI-powered automation. Let's get practical. What does AI in WorkflowGen actually do? Agent integration, AI-powered task and decision embedded in workflows. Human-AI collaboration. AI augments but doesn't replace human expertise. API-first and low-code flexibility. Seamlessly connect AI models like OpenAI or Google AI. Predictive decision-making. AI insights dynamically guide workflow execution. A few real-world use cases. Product defect analysis. AI detects trends and initiates corrective actions. For finance approval workflow, AI can flag fraudulent claims. IT supports, AI resolves routine tickets autonomously. Compliance monitoring, AI scans workflows for regulatory violations. To sum it up, AI isn't just about automation, it's about intelligent automation. And with WorkflowGen, you can start today. Thanks for joining. Check out workflowgen.com for more insights. Hát nagyon szépen köszönjük így távolról is ezt a tömör és tartalmas videót. Egy kicsit én szeretném értelmezni a hallottakat, és aztán utána illetve néhány gondolattal még kiegészíteni, és utána megnézzünk gyakorlati példákat. Ugye Jean-René is először megkülönböztette az AI eszközöket, túlokat, feature-nek hívta, és az AI ügynök fogalmát. Ugye az AI eszköz, tool, feature olyan feladat, amelyet az AI különböző képességeit felhasználva akár maga az AI hajt végre.
Ilyenek lehetnek például automatikus dokumentumkategorizálás, képelemzés, fordítás, nagyméretű dokumentumok, szerződések, szabályzatok pillanatok alatt történő összefoglalása és értelmezése, és élő szöveg leíratozása is. Továbbá adatok kinyerése folyó szövegből, adatelemzés vagy okos dokumentáció. Ezek közül néhányra mutatok is példát hamarosan. Ezek rendkívül hasznos funkciók, ezt tudjuk, de előre definiált paraméterek alapján előre definiált feladatokat hajtanak végre, és előre definiált módon. Ezekhez képest az AI ügynök nem csak eszköz, hanem akár önálló résztvevő is lehet a folyamatainkban, van saját tudása, képes használni a vállalati adatokat, önálló feladata van, ezt általában egy prompt határozza meg a számára. Ez mondja meg neki, hogy mit és hogyan kell tennie. Amennyiben a viselkedésén módosítani akarunk, akkor jellemzően ezt a promptot kell kiegészítenünk, vagy megváltoztatnunk. Van tartós memóriája, azaz képes emlékezni a kontextusra egy-egy feladat, vagy egy workflow folyamat közben. Az AI eszközöket, AI toolokat használ helyettünk, workflow lépéseket indít, amennyiben szükséges. Döntéseket hoz például arról, hogy milyen toolokat kell egy adott feladat végrehajtásához használni, milyen paraméterekkel, hányszor futtassa ezeket a toolokat. Ugyanakkor, mint hallottuk is, nem tökéletesek, tudnak hibázni. Gondolom mindannyian tapasztaltátok már, hogy AI néha kitalál dolgokat, hogy halucinál. Minél jobb promptot adunk nekik, annál kisebb eséllyel teszi ezt, de persze teljesen nem kizárható. Ezért fontos, hogy aki a promptot készíti, az értsen hozzá, hogy mit csinál. Ugyanakkor azt is látjuk, hogy hihetetlen sebességgel fejlődnek az AI modellek, és annak képességeit minden területen, így a halucináció problémája körében is nagyon gyorsan fejlesztik, úgyhogy bízhatunk benne, hogy ez folyamatosan javul, és önmagától is egyre kisebb eséllyel tévednek az AI alkalmazásaink. Hogy mondja konkrét példát, ugye AI tool például az, ami eldönti egy e-mailről, hogy spam vagy sem, ezt mondta Jean-René is, de AI toolnak tekinthetjük ugye azt, ami egy dokumentumról például eldönti, hogy a számlaszállító levél, díjbekérő, ajánlatkérés, esetleg megrendelés, tehát kategorizálni tudja például a dokumentumokat. Az AI ügynök ezzel szemben nem csak eldönti a dokumentumról, hogy az egy ajánlatkérés, hanem abból kinyeri a releváns adatokat, ezek alapján képes kalkulációt készíteni, ajánlatot összeállítani, sőt, akár beszerzési igényt is indítani, ha mondjuk egy megrendeléshez nincsen elegendő alapanyagunk. Ezeket nézzük meg, hogy mit jelent, ha ilyen ügynököket építünk a munkafolyamatainkban. Ezeket a folyamatokat ugye hibrid ügynöki folyamatoknak hívjuk, Hybrid Agentic Processes, így hivatkozott rá Jean-René. Ugye hibrid, mert az ember és az AI ügynökök együttműködését teszi lehetővé, nem kizárólag a önállóan működő AI ügynökökről beszélünk. Egy folyamatban minden rendben lévőnek látszik, akkor a folyamat megy automatikusan, ellenkező esetben emberi közbeavatkozás történik. Erre ugye azért is szükség lehet, mert az AI tévedhet, illetve nyilván kritikus pontokon, hogy egy ajánlat vagy alapanyagrendelés esetén például fontos, hogy be tudjunk avatkozni akár. Más esetben pedig nyilván hagyhatjuk a teljes automatikus működést az AI ügynököknek a folyamatainkban. Tehát ebből az következik, hogy az AI nem elveszi a munkánkat, vagy nem helyettesíti teljes egészében az ember munkáját, de nagyon nagy mértékben segíti és hatékonyabbá, pontosabbá teszi azt. Ugyanakkor ez a megközelítés, a hibrid ügynöki folyamatok megközelítése bepillantást enged a folyamatokba azokon a pontokon, ahol az leginkább számít. Ugye pontosság, szabályoknak való megfelelés fontos szempont. Mindez együtt alapvetően meg tudja változtatni, ahogy egy vállalat jelenleg működik. Akik korábbi webináriumunkon már részt vettek, vagy látták azok felvételeit, ők bizonyára jól ismerik, hogy egy low-code workflow keretrendszernek milyen előnyei vannak. Nyilván másoknak is ajánlom, hogy ezeket a korábbi felvételeket nézzék meg. Most csak néhány előnyt
emelnék ki ezek közül. Egy low-code workflow keretrendszerben magunk is képesek leszünk munkafolyamatokat, vagy üzleti folyamatokat leképezni, illetve a leképezett folyamatokat a változó külső vagy belső körülményeknek megfelelően megváltoztatni. A low-code keretrendszerben pusztán a paraméterek állításával, programkód írása nélkül is tudunk módosításokat, kiegészítéseket végrehajtani. Mindennek következtében hatékonyabb bevezetés várható el, vagy valósítható meg, és akár mindez szállítófüggetlen módon is megtörténhet. Kész komponensekből építkezhetünk, amelyek extra stabilitást és biztonságot nyújtanak az egyedi fejlesztésekkel szemben. A workflow-ba épített AI ügynökök használata mindezek mellett további előnyökkel jár. Az AI ügynökök önállóan kezelik a repetitív feladatokat, csökkentve ezzel a manuális munkát, ugyanakkor nagyfokú önállóság mellett ellenőrzési funkciókat belátásunk szerint építhetünk be a folyamatokba, hogy ezt már korábban is említettem. Az AI ügynökök képesek elemezni adatokat, információkat és ajánlásokat tesznek ezek alapján, így segítve például az emberi döntéshozatalt. Az AI ügynök dinamikusan irányítja a folyamatokat, valós idei feltételeket tud mindezekhez figyelembe venni. Így a gyorsabb folyamatok alacsonyabb működési költségeket eredményeznek. Az AI vezérelt folyamatok könnyebben adaptálódnak, vagy adaptálhatók a változó igényekhez, illetve könnyebben skálázódnak a növekvő feladatmennyiséghez. Erre fogok is példát mutatni majd a demo során, hogy hogyan lehet például skálázni az AI ügynökök szerepét. És amint tudjuk, nyilván az AI ügynökök nem alszanak, nem mennek szabadságra, nem lesznek betegek, nem mondanak fel, hát legalábbis egyelőre még nem mondanak fel, reméljük azért odáig nem fejlődnek. Szóval mindez, amit felsoroltam, jelentős versenyelőnyt biztosíthat az ezt használó vállalatok számára. Én azt gondolom, hogy érdemes egy kicsit átgondolni, hogy hányféle módon használunk manapság AI rendszereket, különösen vállalati felhasználás szempontjából. Az első kategóriába a klasszikus ChatGPT jellegű felhasználást sorolnám, általános célú modellt használunk általában párbeszédes formában és ad hoc módon. A vállalati működés szempontjából egyáltalán nincs egységes használat, nagyon sok múlik azon, hogy mekkora tudása, tapasztalata van annak, aki éppen használja az AI-t, és ráadásul ezek az általános célú ChatGPT jellegű AI megoldások, ezek igazából másra is használhatók, nem csak arra a feladatra, amire éppen a munka közben szükség lenne. A második kategóriába az AI eszközök tartoznak, amelyek már célirányosan kialakított eszközök, céleszközök, arra speciális célra kiválóak, amire létrehozták őket, de igazából még mindig egyedileg történik a használatuk. Itt sem elhanyagolható a felhasználó tudása, ugyanakkor itt is még egyedi ad hoc használat történik, nincs integrálva a vállalati folyamatba. A következő harmadik kategória az a folyamatba épített AI, ezekről a korábbi webináriumon elég sokat beszéltünk. Ezek azok a megoldások, amikor az AI eszközöket már workflow mentén használjuk, ilyenkor már egy egységes felhasználás történik, ugye a workflow-nak adott pontjai mindenképpen adott módon kerül elő az AI használat. Ebben az esetben nyilvánvalóan az AI integrálódik a vállalati működésbe, és itt már igazából nem függ az eredménye a felhasználó tudásától, tapasztalatától. És a negyedik kategóriát a hibrid ügynöki folyamatok képviselik, nyilván ahol az AI már folyamatokat irányít, ahogy korábban is beszéltünk róla, azok működését, irányát szabja meg, önállóan cselekszik. Fontos továbbra is, hogy a humán kontroll mértékét mi határozhatjuk meg. Igazából mindegyik kategóriának a használatának van értelme egy vállalatban. Bizonyos feladatokhoz elegendő lehet valamelyik alacsonyabb kategória használata is, vagy alacsonyabb kategóriát tudunk választani. Nyilván a legtöbb hozzáadott értéket és a legbiztosabb eredményeket a hibrid ügynöki folyamatok tudják biztosítani számunkra.
És akkor ennyi elméleti és fogalmi alapozás után eljutottunk magához a Workflow-genhez, amelynek a 9-es verzióját kifejezetten AI alapú automatizációra tervezték. Kiváló eszköz arra, hogy platformot biztosítson a hibrid ügynöki folyamatok, azaz az AI és az ember zavartalan együttműködéséhez. Modellektől független AI használatot tesz lehetővé, azaz különböző AI modellekhez tudunk kapcsolódni vele, a végfelhasználó szempontjából transzparens, hogy éppen melyik modellt használjuk. Akár biztonsági szempontokat is figyelembe tudunk venni, amikor kialakítjuk a vállalati preferenciáinkat. Illetve a hatalmas sebességű fejlődés miatt elképzelhető, hogy fél év múlva már egy másik modellt szeretnénk használni bizonyos feladatokra. A Workflow-gen ezt a váltást egyszerűen teszi lehetővé. Továbbá az is elképzelhető, hogy különböző feladatokra célirányos módon különböző modelleket szeretnénk használni, ugyancsak könnyedén megvalósítható Workflow-gen segítségével, és nem utolsó sorban fokozatos AI bevezetést tesz lehetővé a vállalatban. És ha már modellekről beszélünk, akkor legyen itt egy példa, egy rangsor, a livebench.ai tesz közzé ilyen ranglistát saját módszertana szerint különféle szempontok vagy különféle részképességeket vizsgál az egyes AI modelleknél. Igazából, ha megfigyelétek, ebből is látszik, hogy a különféle részképességekre más-más modellek a legjobbak adott pillanatban, de hogy ez a táblázat hogy fog kinézni egy hónap, fél év, egy év múlva, azt nyilvánvalóan nem tudjuk. Nem tudom, mennyire tudjátok, de igazából különösen a DeepSeek berobbanásával derült az ki, hogy ma már nem feltétlenül bajlódnak ezeknek a modelleknek a gyártói teljesen önálló tanító megközelítéssel. A DeepSeek-et egyértelműen más modellek segítségével tanították, ettől tudott ennyire gyors, hatékony, költséghatékony módon létrejönni. Ez csak is érdekesség volt. És akkor még egy gondolat a demo előtt, ami talán eléggé fontos, mégpedig az, hogy ha mindezt elkezdjük bevezetni és használni a vállalatban, akkor hol várhatunk értékteremtést. Nyilván a hatékonyabb feladatvégzés következtében vagy megtakarítást tudunk elérni, vagy növelni tudjuk a bevételénket, vagy akár a kettőt egyszerre. És azáltal, hogy a döntéseket az AI ügynökök előkészítik, gyorsabb döntéshozatalt tudunk elérni. A megbízható, automatizált folyamatok segítségével csökkenteni tudjuk a hibák számát a feladatvégzések során, és mindezek segítségével növelni tudjuk a felhasználói elégedettséget, legyenek azok belső felhasználók vagy ügyfelek, partnerek, ami hosszú távú pozitív hatással van az értékesítésünkre. És akkor legvégül egy gyakorlati megközelítés, hogyan történik egy ilyen rendszer bevezetése. Általában az első lépés, hogy vezetőkkel közösen tisztázzuk, hogy mely területeken lenne hasznos a vállalat számára AI eszköz. Ügynöki folyamat bevezetése, ezután az üzleti elemzőink megismerik a vállalat működését, majd megtervezik a bevezetendő rendszert, és implementáció és oktatás után üzembe helyezzük, próbaüzem után indulhat az éles üzem, és mindehez természetesen támogatást is nyújtunk, de ugye a lényeg, hogy itt nem ér véget a folyamat. A használat során szerzett tapasztalatok alapján, illetve az AI fejlődési ütemét követve folyamatosan tudjuk módosítani, kiegészíteni a rendszerünket, vagy akár bővíteni újabb területekkel. És akkor elérkezett az ideje annak, hogy élő, működő AI megoldásokat is lássunk. És akkor a legelején én arra kérek benneteket, hogy na azt nézzétek, amit láttok, mert az most még nem olyan izgalmas. Ellenben arra figyeljetek, amit hallotok, ugyanis telefonálni fogok. Ön a mesés Eastflow Hotel ajánlatkéréseket és foglalásmódosításokat felvevő virtuális asszisztensét hívta. Kérjük az ajánlatkérést vagy a foglalásmódosítást tartalmazó tömörüzenetét a síp szó elhangzása után mondja el. Az üzenet tartalmazza az ön e-mail címét, foglalásmódosítás esetén pedig adja meg a foglalás azonosítóját is. Köszönjük üzenetét, a feldolgozás után felvesszük önnel a kapcsolatot.
Kérem, a sík szó után hagyjon üzenetet. Ha befejezte, tegye le a kagylót, vagy nyomja meg a 2-es keresztgombot. Jó napot kívánok, Szabó Imre vagyok, és szeretném módosítani a foglalásomat. A száma az 12 23 53. A foglalás eredeti időpontja az 2025. május 5-től május 12-ig tartott, és ezt szeretném egy héttel későbbi foglalásra módosítani. Továbbá a szobába szeretnék különálló ágyakat kérni, és igen, 2 személy helyett 3 személyre szeretném foglalni a szobát. Az e-mail címem szabó25@gmail.com. Erre a címre szeretnék visszajelzést kérni minél hamarabb. Nagyon szépen köszönöm, viszont hallásra. És akkor megvolt a telefonhívás. Nyilvánvalóan azt várjuk, nem tudom, remélem, hogy ti nem látjátok nekem, itt mindenféle utasság bejött. Azaz eltűnt. Szóval nyilvánvalóan azt várjuk, hogy a telefonhívás hatására elindul majd egy folyamat a Workflow rendszerünkben, a Workflow Gen 9-es rendszerben. Most jelenleg ennek a rendszernek, nyilván nálunk telepített demo változatának egy user portál felületét látjátok. Igazából ez az a felület, ahol az átlag felhasználója a Workflow Gennek eléri a feladatait, a csoportos teendőit, helyettesítéseket tud intézni, kereséseket, statisztikákat tud ellenőrizni, de igazából most a legfontosabb, hogy ide megérkezzen számunkra a tennivalónk, és amint látjuk, itt is van, megjelent egy feladat a dashboardunkon, ami nyilvánvalóan a mostani telefonhívás hatására keletkezett. Én el is indítom most ezt a feladatlépést. Ez ugye egy workflow rendszer, itt egy workflow, egy folyamatnak egy adott lépése, amit embernek kell végrehajtani, azaz humán lépésnek szoktuk nevezni, azt látjuk. Nem tudom, hogy elég jól látjátok-e, esetleg érdemes a Teams-ben megkeresni, azt hiszem a nézet menü alatt található olyan, hogy fókuszálás a tartalomra, és akkor az egy picit még nagyít a tartalmon, amennyiben valakinek kisebb képernyője lenne, ez segíthet abban, hogy jól lássa azt, amit mutatok. Szóval a lényeg, hogy most elindítottam a folyamatot, egy adott workflow lépésnek az űrlapját látom. Ezt az űrlapot egyébként saját kiegészítő komponensünk, az Istform az, ami kezeli, annak a segítségével hoztuk létre, ugyancsak low-code módon, tehát igazából paraméterek állításával és drag and drop eszközzel. Szóval mit látunk ennek a telefonhívásnak hatására? Nyilvánvalóan tudja a telefonszámomat, a rendszer, itt van a leírata a hívásomnak, nyilván ezt a leíratot az AI készítette nekünk, és ha megnézzük egy picit, akkor ugye benne vannak az információk, amiket elmondtam, és ami érdekes szokott lenni, hogy például megnézzük az e-mail címet, akkor hát azt eléggé buta módon írtam még le, hosszúval, kiírta, hogy kukac, stb. Tehát igazából itt még túl sok értelem azon túl, hogy persze megértette az emberi beszédet, nincs ebben a lépésben. Ugyanakkor következő lépésben történik ennek a leíratnak egy összefoglalása, amit ugyancsak az AI készít, ami hát egyszerűen szebben és értelmesebben összefoglalta mindazt az információt, amit a telefonhívásban hallott. De ami igazán izgalmas, az az, hogy azon túl, hogy ezek a leíratok és összefoglalók elkészültek, azon túl néhány adatot, információt is megjelenít számunkra ez az űrlap. Ezt is nyilvánvalóan az AI szedte ki a szövegből, amit kapott. Ugye egyrészt eldöntötte, hogy ez egy meglévő foglalásnak a módosítása, vagy a új foglalás, illetve ajánlatkérés történt-e egy adott alkalomra. Azt is megmondta, hogy mekkora valószínűséggel döntött ő helyesen arról, hogy ez feladatmódosít, vagyis hogy foglalásmódosítás, vagy új foglalás, vagy ajánlatkérés. Megjeleníti az e-mail címemet,
megjeleníti a foglalásazonosítót, és megjeleníti az időszakot, amit ha megnézünk, akkor pont egy héttel van később, mint az eredeti időszak, tehát nem csak, hogy megjelenít, hanem ki is számolja nekünk, hogy mi az az új időszak, amire a foglalást módosítani szeretnénk, és megjeleníti, hogy a vendégek számát is 3-ra szeretnénk módosítani. Hogy mi történik itt valójában? Ugye miután ez egy low-code workflow keretrendszer, ennek a rendszernek a működése, ez alapvetően egy workflow határozza meg, amit konkrétan meg kell rajzolnunk a rendszer számára, hogy hogyan működjön ez az adott workflow, és itt vannak az egyes lépések, amik a különböző AI műveleteket is végrehajtják, illetve elágazásokat kezelnek. És ezzel kapcsolatban most igazából 2 dolgot akartam elmondani. Az egyik, hogy tulajdonképpen ez a lépés, amit most itt mutatok, ez konkrétan ugye ez a leírat bemutatása lépés, ez valójában nem is lenne fontos a folyamat szempontjából, hiszen ebben a lépésben különösebben érdemi dolgot tenni nem tudunk. Ezt most azért építettük, hogy egyáltalán nektek meg tudjuk mutatni, hogy néz ki menet közben egy ilyen AI eszközöket használó folyamat működése. De ami ezután fog történni, az talán érdekesebb, mégpedig az, hogy hát ugye ezeken az elágazásokon bizonyos feltételeket tudunk meghatározni. Bocsánat, ez kicsit ilyen technikainak tűnik, de végül is ami ebből a lényeg, hogyha megnézitek, akkor csak egy bizonyos valószínűségi limit fölött engedjük automatikusan ebbe az irányba a folyamatot lefutni. Amennyiben ezt a limitet nem éri el az AI-nak a saját becslése arról, hogy ő mennyire biztos a saját döntésében, akkor mindenképpen egy ügyfélszolgálatoshoz, egy humán lépésre fogjuk irányítani a folyamatot. És hogy egy picit tényleg a low-code-ból is mutassak valamit. Ez most az adminisztrátori felület, ebből majd egy picit többet is mutatok a következő demonál. Itt most csak az a lényeg, hogy itt van az a paraméter, ami meghatározza, hogy mi legyen az értékhatár, az a százalékos határ, ami fölött automatikusan történjen az ügyek kezelése, és mi az, ami alatt viszont ez menjen emberi beavatkozásra. És az, hogyha én azt látom, hogy az AI 60-70%-os döntési biztonságnál is még jól szokott dönteni, akkor nyugodtan megtehetem, hogy ezt a limitet lejjebb viszem, és mondjuk átállítom 70%-ra. És ennyi tennivaló volt azzal, hogy a beérkező megkeresések egyre nagyobb százalékát tudjam az AI számára automatikusan kezelhetővé tenni. Ugye ez az, amit a low-code biztosít a számomra. És ugye említettem a skálázhatóságot is. Ezzel tulajdonképpen azt is felskáláztam, hogy mekkora terhet vegyen le a kollégáim válláról az AI, mekkora részét kezelje, hány százalékát kezelje a beérkező megkereséseknek automatikusan, és mekkora részét adja csak át emberi feladatra. Jó, hogyha ezt most továbbadom, akkor igazából annyi fog történni, hogy ez a folyamat automatikusan lefut, nyilván a foglalásmódosítás irányába. Ezt is meg tudjuk nézni, ugyanúgy a folyamat követése. Most az látszik, hogy az ugye az előbb álltam itt a leírat bemutatása ponton, itt azóta elment a folyamat a foglalás módosítás feldolgozása irányba. Itt ilyenkor a háttérben nyilván meg tud történni a foglalási rendszerben a módosítás, vagy amennyiben ez így nem lehetséges, hogy az ügyfél kérte, akkor tudunk kezdeményezni vele egy kommunikációt, akár chaten, akár e-mailben, vagy éppenséggel az operátor fel tudja hívni telefonon. Tehát ez már itt megint kialakítás kérdése, hogy hogyan történik konkrétan a kezelése a folyamatnak. Jó, tehát itt alapvetően AI eszközöket láttunk működni egy folyamatban, és ezek egymás utáni végrehajtását vezérelte a workflow, ráadásul egy low-code workflow, amiben viszonylag könnyen tudunk módosításokat létrehozni. Tehát ha például most itt nem tudom én még a foglalásokat is automatikusan szeretnénk kezelni, akkor egy újabb ágat be tudunk ide húzni, nagyon egyszerűen kiegészíthetjük a rendszerünket további
részfeladatokkal. És akkor talán erről a demóról ennyit. Át is térnék akkor a másik demóra, ami viszont nem telefonhívással, hanem egy e-mail küldésével fog kezdődni. És ahhoz, hogy ne kelljen nektek végignézni, hogy én gépelek, ahhoz ide be fogok másolni egy-két dolgot. Egy értékesítés e-mail címre fogok küldeni egy ajánlatkérést. Ugye az előző esetben nyilvánvalóan egy szállodát, vagy egy motelnek a foglalási rendszerét, vagy igen, demoztuk tulajdonképpen. Itt most egy gyártóvállalatot képzeljünk el, aki többek között szivattyúkat gyárt, és van egy olyan e-mail cím, az értékesítés e-mail címe, amin keresztül ajánlatokat vagy megrendeléseket lehet intézni e felé a vállalat felé. Úgyhogy most ezt fogjuk tenni, és az Aquaprod Kft., nem tudom, hogy van-e ilyen, de most tételezzük fel, hogy van. Az Aquaprod Kft. Beszerzési koordinátora Kis Péter fog küldeni egy ajánlatkérést a 25 darab szivattyú beszerzésére. Nézzük meg, hogy ennek hatására mi történik. Most egyszerűen csak elküldtem ezt az e-mailt, és ugye azt várom, hogy itt megjelenjen ismételten egy feladat. Ez általában egyébként körülbelül egy percet szokott igénybe venni, hogy a konkrét feladat is megjelenjen. Addig beszélek egy picit többet itt a low-code workflow rendszerekről, mármint az adminisztrátori felületéről. Ez az a felület, amin keresztül létre tudok hozni új folyamatokat a rendszerben, illetve a meglévőket tudom módosítani, és nyilván egyéb adminisztrátori feladatokat el tudok benne látni. Keressük is meg, hogy most mi az a folyamat, ami éppen el kell, hogy induljon. Ez az ügynök ajánlat folyamat az, ami indulni fog. Ugye az imént az adatok között egy paramétert módosítottam. Most nézzük meg, hogy milyen, talán ha ezt itt kinagyítom, akkor látszani fog az egész. Így van. Ugye ahhoz, hogy azt meghatározzuk, hogy milyen lépésekből álljon össze egy folyamat, milyen feltételek mentén hogyan ágazzon el, ahhoz workflow-t kell rajzolnunk. Ez egy komplett AI ügynöki folyamat. Tehát nézzétek, ha van egy ügynöki lépés, igazából ez az a lépés, ami azt fogja tenni ennek az e-mailnek a hatására, hogy egyrészt lekérdezi majd a készletet, másrészt összeállít nekünk ajánlatot, számol kalkulációt, és amikor készen van a teljes ajánlattal, azt oda fogja adni egy kereskedőnek, hogy ő ellenőrizni tudja, ha szeretné, módosítsa. Ha akar, akkor tud majd kérni további műveleteket az AI-tól, chat segítségével, és aztán a végén kereskedő fogja tudni továbbadni. Vagy az ajánlat kiküldésére, vagy ha megrendelés érkezett, akkor egy megrendelés visszaigazolására, és amennyiben pozitívan igazoljuk vissza a megrendelést, akkor még a raktárkészletet is le fogja foglalni a rendszer automatikusan a raktárkezelő rendszerünkben, hogy onnantól kezdve más már arra készletre ne tartasson igényt. Na remélem, hogy ennyi idő alatt eljutottunk oda, hogy megjött a folyamat, így van. És ha most belenézünk a grafikus folyamatkövetésbe, ugye ugyanazt a folyamatábrát fogjuk látni, akkor látjátok, hogy itt a kereskedő jóváhagyásig jutott el a folyamat, nyilván lefutott az AI chatünk, lekérdezte a készletet, és megnézzük, hogy mi minden mást kalkulált még számunkra. Ugye amit itt látunk, az egyrészt a küldő e-mail címe, a küldés ideje. Látjuk azt, hogy mi volt az eredeti e-mail tartalma, pontosan ugyanaz, ami érkezett, és nézzük, hogy mit csinált ennek hatására az AI ügynök. Egyrészt itt is eldöntötte, hogy ez ajánlatkérés vagy megrendelés, és készített nekünk egy ajánlatot. Teljes egészében megfogalmazta azt, hogy milyen ajánlat készült, milyen ára lesz, mennyi szállítási költsége lesz, milyen ütemben, hány darab eszközt tudunk leszállítani, ugye, hogyha részszállítást is lehetséges, sőt kaptunk egy ajánlati azonosítót is, amire majd fogunk tudni hivatkozni, hogyha a megrendelést intézzük. Sőt, itt ugye az ügynöknek pontosabban
kereskedőnek lehetősége van arra, hogy módosítson ezen az ajánlaton. Most én különösebben nem akarom átírni azt, amit az AI-nak kitalált, csak szeretnék ideírni. Ilyen. Egy ilyen, nem tudom én, jelmondatot. Itt ezen a ponton tudna a kereskedő további feladatokat kérni az ügynöktől, vagy csetelni vele, illetve lehetséges lenne itt chatindítása, vagy újraindítani az ügynököt, stb. Most egyszerűen küldjük ki az ajánlatot. És amint ez megtörténik, meg fogjuk látni, hogy merre futott tovább a folyamatunk. Ismételten a grafikus folyamatkövetésre, ha ránézünk, akkor azt látjuk, hogy a kereskedői jóváhagyás vagy beavatkozás után most egyszerűen az ajánlat kiküldése irányába ment el a folyamatunk, és aztán ez a folyamat maga le is zárult, mert ennek ennyi feladata volt. Viszont nézzük meg, hogy mi történt ennek hatására. Az ajánlatkérő kapott egy ajánlatot az Istfo-tól, amiben szépen formázva benne van mindaz az információ, amit az előbb is láttunk, sőt, itt van az a jelmondat is, amit a kereskedő beleírt. Tehát ha ezt összefoglalom, akkor tulajdonképpen ugye azt láttuk, hogy az AI ügynök teljesen önállóan kalkulált árat, teljesen önállóan kalkulálta ki, hogy milyen ütemben, mikor, mennyi tételt tudunk szállítani, és össze is állította magát az ajánlatot, tehát a kereskedőnek nem volt más dolga, mint átfutni, ellenőrizni, és ha szerette volna, akkor kiegészíteni. Tehát lényegesen gyorsabb, mintha ezt mindet ő neki magának kellett volna Excelekből, különféle ERP rendszerekből, raktári rendszerekből, bárhonnan kiszámolni. És akkor a harmadik demónk, az pedig egy önállóan használható AI eszköz lenne, tehát egy AI tool vagy feature, ahogy azt az elején neveztük a webinárnak. Ez pedig egy okos dokumentáció lesz. Most, amit itt láttok, ez egy másik termékünk, az eStop nevű termék, ezzel állítottunk össze egy ilyen egyszerű kis vállalati tudástárat, és ennek van egy olyan menüpontja, ahol különféle eszközök kezelési útmutatóit lehet elérni. Ha rákattintunk erre a menüpontra, akkor meg fog jelenni maga a kézikönyv, és hát legalábbis ez általában így szokott történni. És magát a kézikönyvet ki tudjuk nyitni, ez eddig még nem lenne olyan nagy csoda. Ami igazából érdekes, az az, hogy megjelent egy kis csetablak is, ami azt állítja magáról, hogy ő ennek a kézikönyvnek a szakértője, vagy hát asszisztense. És ő fog nekünk segíteni abban, hogy milyen problémánk adódott az adott gépnek a kezelésében. Nézzük csak, miket lehet tőle kérdezni. Mondjuk meg tudom kérni arra, hogy no csak. Na, néha olyanokat válaszol, amire az ember nem számít. Na, azért csak rá tudtam beszélni, hogy foglalja össze nekem a tartalomjegyzéket, hiszen szeretném tudni, hogy milyen információkhoz férek hozzá ennek a rendszernek a segítségével. Nézzük csak, hát most ezt nem néznénk végig, de például kenési útmutatókat tartalmaz, akkor kérdezzük meg azt, hogy
milyen kenőanyagok használhatók. Jó, itt is megint egy picit általános választ adott. Úgy látszik, hogy most viccelődik velünk itt a webinárium során ez a rendszer. Szerintem én most akkor ezt a kenési táblázatot elengedem, viszont tegyük fel, hogy nem tudom beindítani a gépet. Remélem erre már tud nekem konkrét példákat vagy válaszokat adni, hogy milyen problémáim lehetnek. Jó, ezeket nagyon szépen elmondta. Azt ajánlja, hogy akár a gyártó ügyfélszolgálatához is fordulhatok, akkor kérdezzük meg tőle, hogy milyen elérhetőségen tudom én a gépgyártóját felkeresni, ezt nagyon szépen elmondja. És ha megnézitek, akkor több helyen is hivatkozik arra, hogy hányadik oldalon találom én meg ezeket az információkat a kézikönyvben. Úgyhogy nézzük is rá a kézikönyvre magára. Azt mondja, hogy például a 18. oldalon lesz információ arról, hogy hogyan kell kibekapcsolni a gépet, illetve hogy milyen leállítást hogyan lehet elvégezni, vagy például azt mondta, hogy a kenőanyagokat a 45. oldalon fogja nekem megmondani. Aha, hát itt a specifikáció tartalmazza. Viszont nem tudom, hogy ezt észrevettétek-e, hogy ez a kézikönyv ez egy angol nyelvű kézikönyv, és én magyarul beszélgetek vele. És ehhez nekünk nem kellett semmit tenni. Nem volt arra szükség, hogy lefordítsuk, főleg ha nem tudom én, van 5-6 különböző nyelvű kollégánk is, különböző területekről, akkor akár 5-6 nyelvre le kellene fordítani egy ilyen kézikönyvet. Erre nyilvánvalóan nincsen szükség, hiszen az AI természetes módon képes a különböző nyelvek között váltani. Azaz, hogy nyugodtan tudok a kézikönyvben beszélgetni, akár angolul, akár magyarul, akár németül, mondjuk ha van egy olasz kézikönyvem, egy olasz gyártósorhoz, akkor azzal is tudok magyarul beszélgetni, vagy éppen nem tudom én, az romániai kollégák románul. És hát ugye ezt a képességét az AI-nak, meg egyáltalán ezt az okos kézikönyv dolgot, ezt nem csak gyártóvállalatok tudják kihasználni, különböző gépek, eszközök kézikönyvének az elérhetővé tételére a dolgozók számára, vagy könnyen kereshetővé tételére, hanem egyéb más szolgáltató vállalatok, akár csak a saját működési szabályzatuk, vagy jogszabályi környezet, minden ilyen feltölthető egy rendszerbe, és ezekkel is lehet ugyanígy csetelni. És ugye mindezzel meg tudom azt oldani, hogy ne nekem kelljen kitalálnom, hogy melyik kézikönyv, vagy melyik szabályzat, hányadik oldalán, hányadik paragrafusában találom én meg a keresett információt, hanem egyszerűen egy ilyen chat formájában tudom mindezt lekérdezni a rendszertől, és nekem ebben nagy segítséget nyújt. Ezt gyorsan megkapjam, ráadásul, ahogy ezt mondtam, több nyelven. Úgyhogy igazából ez az a 3 demo, amit szerettem volna itt megmutatni, és nagyjából el is értük a webináriumunk eredetileg tervezett idejét, úgyhogy én nincs más hátra, mint hogy megkeressem, hogy milyen kérdések érkeztek itt a webinárium közben.
Ó, látom, hogy van jó pár. Na látom, hogy itt voltak problémák a hanggal, de szerencsére ezek szerint akkor többségében sikerült mindenkinek megoldani, ezt én nem is érzékeltem. És akkor nézzük a kérdéseket. Ja igen, még annyit elmondanék, hogyha valakinek esetleg mennie kell, mert ugye 11-ig volt meghirdetve a webinár, nyilván ezek a kérdések is rajta lesznek a felvételen, úgyhogy utólag, illetve a kérdésekre adott válaszok, úgyhogy utólag vissza fogjátok tudni nézni, de persze biztatok mindenkit arra, hogy maradjon velünk és hallgassa meg még a válaszokat. Szóval nézzük, a francia előadó előadása alapján a jelenlegi AI agentek valóban tudnak tanulni a tevékenység során. Ez megvalósítható low-code környezetben, vagy igazából ezt programozói szinten érhető el, vagy olyan módon képzelhető el, hogy a működés során lementett adatok alapján módosul a tudásbázis és így a RAG működése. Hát, hogyha itt a kérdés, jól értem a kérdést, akkor itt igazából erre az a válasz, hogy nyilvánvalóan, ahogy folyamatosan működik az AI agent, úgy keletkeznek további adatok, és ezeket az adatokat fel tudja használni akkor, amikor újabb és újabb alkalommal el van indítva. És tehát itt tulajdonképpen a választ is megadta a kérdező, hogy olyan módon képzelhető ez el, hogy a lementett adatok alapján módosul a tulajdonképpen tudásbázisra, vagy módosul az az információ, ami alapján ez működik. Azt mondja, adatvédelmi szabályoknak érzékeny adatok esetén a megoldás miként felel meg? Értek az alatt például bankszámlakezelést, üzleti titkokat, külső személyek. Hát igen, az adatvédelem az egyébként egy olyan dolog, miután egy viszonylag úttörő technológiáról van szó, hogy ez valóban fölvet kérdéseket, de hát emiatt egyrészt nem mindegy, hogy milyen modelleket használunk, tehát vannak olyan modellek, amik jobban garantálják az adataink védelmét, vagy vannak olyan előfizetések, amik ezt jobban garantálják, és vannak, amik kevésbé, illetve hát ugye az is megfontolandó egyébként, hogy milyen adatokat, milyen részletességgel adunk oda az AI-nak. Tehát nyilvánvalóan csak olyan adatokat és csak olyan részletességgel, adott esetben csak annyira publikusan, vagy részletgazdagon, amennyi szükséges ahhoz, hogy az AI tényleg működni tudjon. Gondolok itt arra, hogy akár lehet anonimizációs technikákat is alkalmazni bizonyos adatok esetén, amennyiben azok annyira érzékeny adatok, hogy nem szeretnénk, hogy az AI hozzáférjen, vagy az AI-on keresztül más hozzáférjen, illetve egyre hatékonyabbak és elérhetőbbekké válnak ezek a modellek on-premise módon is, tehát nyilvánvalóan nem kisvállalatok, de nagyobb vállalatok már megengedhetik maguknak, hogy akár saját modellt használjanak, mármint hogy saját maguk számára on-premise módon telepített modelleket használjanak. A hardverek is egyre olcsóbbá válnak, és a modellek is egyre hatékonyabban tudják ezeket a hardvereket használni. Úgyhogy lehet, hogy nem most, de nem tudom, egy éven belül, fél éven belül már akár egyre kisebb vállalatok is megengedhetik maguknak, hogy on-premise modelleket használják, és onnantól kezdve ugye akkor nincsen probléma, hiszen akkor nem kerül ki a vállalati informatikai környezetből az információ. Integrálható más vállalatirányítási rendszereket, például SAP Business van, vagy más akár egyedi fejlesztésű rendszerekkel. Hogyne természetesen, sőt a low-code rendszernek egyik nagy előnye, erről is beszélünk korábbi webináriumokban, hogy akár programozás nélkül képes, vagy lehetséges integrálni egy low-code workflow megoldást, konkrétan a Workflow-Gent más rendszerekkel, nyilvánvalóan szabványos interfészeken keresztül, szabványos protokollok segítségével ez elképzelhető, vagy
A másik megoldás az szokott lenni, hogyha valamilyen egyedi, tehát olyan SAP vagy olyan ERP rendszert használ mondjuk egy vállalat, ami nem általános interfészekkel rendelkezik, ott tudunk akkor egyedi interfészt készíteni, amit utána megint csak low-code módon újra fel lehet használni, és a újabb folyamatokba, újabb pontokon be lehet építeni az integrációt további adatokra. Rossz a mail cím. Hát igen, érdekes módon nem vette le. Általában leszokta venni az ékezetet, ugye arra gondoltál itt, gondolom, leszokta venni az ékezetet a összefoglalónál, itt most ez valamiért nem történt meg. Illetve lehet, hogy az előpromptot kellene pontosítani, hogy azt János is jelezte. Az AI elemzés és döntéshozatal hol történik? Milyen AI modellt használ a példa? Lehetséges lokálisan futatni? Jó, a lokális futatásról arról beszéltem. Jelenleg az OpenAI-nak a modelljét, vagy modelljeit használjuk a négy ót, illetve a 4-est, illetve azt hiszem valamelyik 3-as modellt is az egyik feladatnál. De igazából, ahogy ezt elmondtam az előadás során is, tulajdonképpen transzparens módon lehet használni a különböző modelleket, és lehet köztük váltani a Workflow mögötti. Tehát a Workflow mögött. És hát az elemzés és döntéshozatal, ez nyilvánvalóan magában a modellben történik. Nem tudom, hogy az a kérdés pontosan mire vonatkozott, de miután utána a modellre kérdezel rá, talán így értetted te is. Tehát a Workflow maga nyilván nem működik AI-szerűen. Ő neki az a dolga, hogy megfelelően irányítsa és ügynökként tudja használni az AI modelleket. Maga az AI elemzés, az AI döntéshozatal, az magában a modellben történik. Pontosabban a modell igazából csak javaslatokat tesz a döntésekhez, illetve információkkal látja el a Workflow-t, és igazából a döntés maga, tehát például az, hogy egy folyamat milyen irányba menjen tovább, az már nyilván a workflow kialakítástól függ, de azon adatok, azon paraméterek alapján történik, amit az AI állít elő. Ugye a példánkban volt ez a valószínűségi határ, amivel ugye ő megsatszolta maga az AI, hogy mennyire biztos a saját döntésében, és ugye ezt aztán később mi felhasználtuk továbbadási irányok vezérlésére. Igen, és akkor a következő kérdés az volt, hogy az ajánlatkérés, e-mailes ajánlatkérés példánál az ügynököknek, vagy az AI ügynöknek szüksége volt különböző inputokra az ajánlatadáshoz, és hogy ez hogy fér hozzá. Igen, hát ezeket nyilván ki kell alakítani, tehát mondjuk egy készlet, raktárkészlet információhoz szüksége van, vagy árinformációkhoz szüksége van, vagy árinformációkra szüksége van a rendszernek. Ezeket tulajdonképpen integrációk útján lehet megvalósítani. Tehát nyilvánvalóan hozzá kell férni a workflow-nak olyan adatokhoz, olyan rendszerekhez, vagy olyan rendszerekben tárolt adatokhoz, amik a döntésekhez szükségesek, vagy az adott feladat elvégzéséhez szükségesek. Ugye itt amennyire emlékeztek, ott volt egy olyan ága az AI ügynöki workflow-nak, ami a készlet adatokat lekérdezte, és onnan kapta tulajdonképpen az árakat is. Ami mögött lehet akár egy raktárrendszer, egy ERP rendszer, bármi egyéb. Leginkább innen kapja az inputokat, és ugye az meg, hogy mi a dolga, hogyan viselkedjen, az pedig prompt határozza meg neki, ugyanúgy, ahogy prompt határozza meg azt is, amikor egyszerűen csak csetelünk vele. Jó, itt nem tudom, mit látok valamit, ez lehet, hogy egy technikai, mert ezt nem látom, hogy ez kérdés lenne. Jó. Aztán
Ákos, köszönjük. Mi is köszönjük, Ákos. Csak a következő kérdés, mennyire bonyolult egy ilyen AI vezérelt workflow rendszert bevezetni, fejlesztő csapat kell-e hozzá? Hát ugye egy workflow keretrendszernek önmagában az nagy előnye, erről is már talán tettem említést, hogy akár fejlesztői csapat nélkül képesek vagyunk benne üzleti folyamatokat vagy munkafolyamatokat leképezni. Mindezt AI-jal kiegészítve, nyilvánvalóan annyira kell az AI-hoz érteni, hogy megfelelően jó promptokat tudjunk hozzáírni. Ez sem feltétlenül fejlesztő, ugye ma már létezik az a szakma, hogy prompt engineer, aki alapvetően ugye arra képezi ki magát, hogy kifejezetten jó promptokat tudjon írni a különböző AI modelleknek, illetve ma már vannak olyan AI-ok, amik a promptjainkat is javítják, és képesek jó promptokat írni a mi promptjainkból, szóval az AI az mindent is megcsinál, helyettünk akár. Szóval a lényeg az, hogy nyilván a promptokon nagyon sok múlik, fontos, hogy jó, pontos, kellően részletes, de nem túl szószátjár promptot írjunk az AI-nak. Ebben minél több tapasztalattal rendelkezik valaki, annál megbízhatóbb és pontosabb működést fog tudni elérni az AI eszközökben és az ügynöki folyamatokban. De azt gondolom, hogy maga a kérdés, hogy mennyire bonyolult egy ilyen AI vezérelt workflow rendszert bevezetni, ugye sok múlik azon is, hogy egyáltalán a vállalat mire szeretné használni, milyen rendszerei vannak, milyen információk állnak rendelkezésre, és hogy azokból az információkból egyáltalán lehetséges-e valamit megvalósítani. Általában nem maga a folyamat kialakítása a legbonyolultabb, hanem sokkal inkább az, hogy ezt jól, ügyesen tárjuk föl, és valóban jól tervezzük meg azt, hogy milyen folyamatokat és hogyan akarunk AI-jal támogatni. Milyen formában biztosított, hogy az AI által kezelt adatok ne kerüljenek harmadik fél kezébe? Hát a biztonságról már párszor beszéltünk, ugye ezen is folyamatosan dolgoznak, illetve vannak modellek, akik több hangsúlyt fektetnek erre, vagy nem tudom, például a Microsoft az elvileg jogi garanciát is vállal arra, hogy bizonyos körön túl nem lesznek elérhetők az adatok, vagy nem kerülnek ki Európából, nem tudom, tehát ilyen GDPR jellegű adatokra is, tehát feltételeknek is meg tudnak felelni. Úgyhogy ezen a téren is egyébként folyamatos a fejlődés. És akkor itt még van néhány köszönöm, én is nagyon köszönöm a részvételt, és akkor, hogyha nem jönnek be további kérdések, akkor azt hiszem, hogy itt az ideje, hogy elbúcsúzzak és lezárjuk a mai webinárt, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, bíztatnálak benneteket, hogy kövessetek bennünket LinkedIn-en és Facebookon, ott folyamatosan osztunk meg érdekes információkat veletek, mind a low-code workflow, mind az AI témában, és különösen most már majd az ügynöki folyamatok témájában is. A webinárium sorozatot is folytatni fogjuk, következő epizódokról is kaptok a social media felületeken tájékoztatást, kérlek benneteket, hogy ezt osszátok meg a kollégáitokkal is. És ha esetleg további kérdésetek merülne fel, vagy szeretnétek részletesebben is megismerkedni a hibrid ügynöki folyamatokkal, illetve ezek nyújtotta lehetőségekkel, akkor keressetek minket akár az itt látható e-mail címen, akár látogassatok el a weboldalunkon, és ott közvetlenül is tudtok kérni személyre szabott bemutatót is. És akkor további szép napot szeretnék kívánni nektek. Viszontlátásra a legközelebbi Workflow mesterkurzus webináriumunkon.